Mozgástér néven fut a projektünk, immár a harmadik éve, és ennek a projektnek a keretében a fogyatékossággal élő személyeknek a társadalmi jelenlétét, társadalmi inklúzióját, a társadalmi folyamatokban való együttműködését szeretnénk segíteni, illetve olyan projekteket felkarolni, olyan tervezési, alkotási folyamatokat, amelyek ezt segítik. Szóval a Mozgástér projektnek a hátterében tulajdonképpen egy olyan meggyőződés áll, hogy a design fogalma, mint szó a magyar nyelvhasználatban még mindig túl erősen olyan jelenséghez kötődik, mint luxusautók, nagy ingatlanfejlesztések és egyebek, és a mi szempontunkból, a mi nézőpontunkból a design olyasmi, ami a legprózaibb hétköznapokban van jelenléte, kell, hogy legyen jelenléte, és a legprózaibb hétköznapi problémákkal kell, hogy szembe találja magát, és azok a megoldásokat javasoljon. Így aztán egyáltalán nem lehet azon csodálkozni, hogy egy design egyetemen, a design oktatásában fontosnak látjuk mi is, hogy olyan tervezési folyamatokat, alkotási ötleteket támogassunk, és segítsünk kibontakozni, amelyek ezeket a társadalmi problémákat valamilyen módon kezelni tudják, vagy legalábbis a társadalomnak a figyelmét fel tudják hívni ezekre a jelenségekre. 2016 tavaszán a Mozgástér program keretében 2 kurzust indítottunk el itt a Moholi Nagyművészeti Egyetemen. Az első a textiltanszéken valósult meg, Fashion for Everybody címmel. Ennek a kurzusnak a keretében 3 modellel dolgoztunk együtt, mind a 3-an végtaghiányosak. A célunk a workshop során az volt, hogy megvilágítsuk a hallgatóknak többféle szempontból, hogy milyen hatalom van a kezünkben azzal, hogy a divat lesz az a professzió, ahol a világot megváltoztathatják, hogy a világhoz való viszonyukról beszélhetnek. Feladatunknak tekintettük, hogy a hallgatóknak megvilágítsuk ezt a lehetőséget, hogy ez nem csak az egyénnek a alkotói vállalása, hanem ez egy olyan társadalmi közeghez tartozást is jelent, ahol mindenképp feladatuk van, egy olyan missziót végezhetnek, amire ez a projekt rávilágított. Előadásokkal, ilyen érzékenyítő előadásokkal kezdtük a hetet, utána a bemutatkozásuk jött az érintett személyeknek, ahol kérdezni lehetett tőlük számos dolgot, csapatokat alkottak a hallgatók. A csapatban dolgozni mindig nagyon jó, mert ugye segít a 2 ember gondolkodását szélesíteni. Végig együttműködtek az érintettekkel a hallgatók. Az érintett személyek személyesen eljöttek, elmondták az élményeiket, hogy nekik milyen problémáik vannak. Beleszámították a hallgatók azt is, hogy nekik mi az igényeik, de hogy ők, mint designerek, hogy tudnák ezt továbbfejleszteni, vagy még milyen pluszokat tudnának hozzátenni, és így nagyon izgalmas öltözékek jöttek létre, de nagyon egyediek is. A workshop során ez szintén kiderült, amikor megismerkedtünk az egyéni történetekkel, hogy ki az, aki ezt szeretné felvállalni, és ezzel üzenetet közvetíteni, azzal, hogy ő hogyan öltözteti föl ezt a fogyatékos testet. És voltak olyanok is, akik szerettek volna természetesen élni az embertársaik között, hogy ők ne tűnjenek ki emiatt a fogyatékuk miatt. Tehát volt, aki az egyediséget akarta hangsúlyozni az öltözékkel, volt, aki pedig a közösséghez tartozást szerette volna a választott öltözékkel, vagy a kapott, tervezett öltözékkel hangsúlyozni. Na most ehhez rengeteg olyan fizikai korlát is járul, ami egy formatervező hallgatónak megpróbáltatás. A testkorrekció is a feladat az egyik esetben, hogy azt megoldja, mint probléma. Aztán ezt a korrigált testet öltöztesse fel úgy, hogy az éppen aktuálisan divatos legyen. A másik dolog pedig egy olyan karakterét adna az öltözéknek, ahol a személyiség jelenik meg, amellett a felvállalt életfelfogás mellett, amit a fogyatékos szintén, mint misszió a fizikai állapotával vállal. A tervezőnek nem kettős feladata van, mert egyfelől a Pori esetében nagyon egyedi igényekkel kellett szembenézni a tervezőnek. Tehát ott is fontos a stylist munka, hogy utána mivel kombinálja az öltözékeket, de ott nagyon fontos volt, hogy milyen sziluetteket alakítanak ki neki, mivel lehet kiemelni az ő erősségeit. Réka esetében ők annyira követik a divatot, hogy nekik voltak elképzelései, hogy pontosan milyen ruhadarabot szeretne, és az hogy illeszthetné be az öltözékébe. Tehát ott nagyon kellett figyelnie szerintem a tervezőknek, hogy a már meglévő ruháit
hogy tudja kombinálni, sőt emlékszem, azt hiszem egy ilyen mondatára is, hogy még ilyen overallom nincs, és akkor, hogy ő egy overallt szeretett volna. De persze azon belül, hogy overallt szeretett volna, nagyon nyitott volt arra, hogy a tervezők milyen ötletekkel, vagy vizuálisan, hogy reflektálnának az ő külsejére, az ő személyiségére. A média design tanszéken egy nagyon hasonló kurzust indítottunk el, Space for Everybody, tér minden test számára címen, és ennek a kurzusnak a küldetése nagyon egyszerűen összefoglalva az volt, hogy olyan kommunikációs kampányokat, olyan kommunikációs termékeket hozzunk létre, mozgóképes termékeket többnyire, melyek meg tudják fogalmazni azokat az ellentmondásokat, amik a fogyatékossággal élők társadalmi befogadottságát vagy be nem fogadottságát övezik, és amelyek érzékenyíteni tudják a közönséget arra, hogy a fogyatékossággal élő személyektől nem megijedni kell, a fogyatékossággal élő személyeket nem piedesztára állítani kell, hanem fogyatékossággal élő személyekkel együtt lehet működni. Nagyon fontos ezeknek a projekteknek az a hozadéka, hogy mind a hallgatók, mind a résztvevők olyan szituációkba kerültek, és olyan emberekkel találkoztak, akikkel valószínűleg ezek nélkül a projektek nélkül nem találkozhattak volna. Ezekből a helyzetekből legtöbbször az derült ki, hogy tulajdonképpen nem a fogyatékkal élő az, aki feltétlenül kihívásokkal küzd, vagy akit érzékenyíteni kell a környezetére, illetve az adott helyzetre, hanem sokkal inkább azok, akik velük találják szembe magukat, és nekik kell egyfajta guide-ot biztosítani ahhoz, hogy mind a két fél jól érezze magát ezekben a helyzetekben. Attól féltem nagyon, hogy ide jönnek ők, és mi nem igazán tudjuk majd, hogy hogyan kell velük viselkedni, hogy ők mit szeretnének, mi mit szeretnénk, és tényleg, hogy ilyen bajok történnek. Az nagyon jó volt, hogy ismét eszembe jutott, tehát egy számomra elfeledett személyes vonzódásomat ébresztette fel bennem az ilyen szociális témák irányába. Tehát nagyon sokáig nem foglalkoztam azzal, hogy érdekelnek úgy társadalmi kérdések, hogy azzal aktív módon kellene foglalkozzak. A divat meg a ruháink, amiket hordunk, azok szinte jelrendszerekként tudnak funkcionálni más ember számára. Ugye ezt érzem, hogy nagyon alkalmas tud lenni olyan társadalmi kérdéseknek a felszínre hozatalára, amik fontosak. A ruha egy olyan jelrendszer, ami mindenki számára rögtön vizuálisan, taktilisan, stb. Befogadható, így egy nagyon fontos médium, ahol lehet üzenni. A divat az emberek szociális attitűdjét is meg tudja változtatni.